2016. márciusában érkeztem a Dunakeszi Polgármesteri Hivatalba azzal a céllal, hogy segítsem kialakítani itt az ügyfélszolgálatot, mert ez egy 2015-ös koncepciója volt a város vezetésének, hogy az ügyfélszolgálat segítse a Polgármesteri Hivatal munkáját. Ez annyiban segítség mind a lakosság, mind a hivatal számára, hogy különválasztva a folyamatokat, van egy back office és van egy front office. A front office-on az ügyfelek integrált módon megkereshetik az ügyintézőket, mindent egy helyen lehet intézni, különböző kényelmi funkciókkal támogatjuk ezeket a folyamatokat. Így a back office-os munkatársak, tehát akár a korábbi ügyintézők is sokkal higgadtabban, nyugodtabban és szervezettebben tudják a munkát végezni. Ami az újdonság, hogy ugye a közigazgatásban leszámítva a kormányablakokat, azért ez nem egy olyan megszokott dolog. Polgármesteri hivatalokban általában kis szobákba az ügyintézők a saját maguk munkakörnyezetében fogadják az ügyfeleket, folyosón kell várakozni, bizonytalan, hogy ki mikor érkezett. Nem túl ügyfélbaráta az egész kiszolgálás, ezzel szemben egy ilyen integrált ügyfélszolgálaton modern ügyfélhívórendszer, ügyfélszólító LCD kijelzők segítik az ügyfeleket, könnyebb a tájékozódás, kis monitorokon látszódik, hogy kinek hova kell mennie, melyik ügyintézőhöz. Sokkal egységesebb a kép, hiszen formaruhában és egységes ügyviteli rendszerrel segítjük a munkát. Ezek után, a komplex ügyfél kiszolgálás után kerülnek az ügyek át a back office-ra, és ott már a szokásos hatósági eljárás történik meg, de mindezt úgy, hogy sokkal aktívabb a kapcsolata az ügyfelek és az ügyintézők között. Így a jövőben a várakozási idő reményeink szerint sokkal rövidebb lesz, és a kiszolgálás sokkal ügyfélélményközpontú. Maga a felújítás 2016. májusában kezdődött meg, és ez év végére fejeződött be. Ennek az összege több mint 80 millió forintot tartalmaz. A polgármesteri hivatal déli szárnya került teljes egészében felújításra. Itt kialakításra került maga a teljes ügyféltér, a játszósarok, irodák, egy új kis házasságkötőterem és a call center operátoros irodánk is, miután az integrált ügyfélszolgálat hozzátartozik egy call centeri funkció is, tehát új IVR rendszerrel irányítottan történnek most már a hívásfogadások a hivatalba. Ezáltal szeretnék csökkenteni az elveszett hívások számát, tehát mindenkinek megválaszoljuk a telefonhívását, hogyha nagyobb az ügyfélforgalmunk, akkor pedig visszahívjuk az ügyfeleket. A felújítás az egy komoly felújítás volt, hiszen a régi déli szárny szobái lettek ugye átalakítva és egybenyitva egyszer a hatalmas ügyféltérré. Nagy munka volt, végig kísértem az egész folyamatot, én azt gondolom, hogy megérte.